Vigyázzat, császolhárom pofárrugás fordulatból, bekötött szemmel, és hátra kötött kézzel. Ha ebben a játékban vesztesz, nem Chuck Norris hal meg, még csak nem is a róla mintázott virtuális karakter, hanem te. Ha Chuck Norris életveszélybe kerül, neki nincs halál közeli élménye. A halálnak van Chuck Norris közeli élménye. Nagyon kevés dolog van a világon, amit egy körülrúgással le lehetne megoldani. Igazából el sem jut az eszembe. Fordulatból pofárrugás. Vigyázzat, Chuck Norris támadni készül. Chuck Norris. Chuck Norris. Chuck Norris támadni készül. Chuck Norris. Chuck Norris önne gyakorlás. Ha megölött Chuck Norris, nem hal meg. Csak dühösebb. Ha látod Chuck Norris, ő is lát téged. Ha nem látod Chuck Norris, talán csak másodpercekre vagy a halálból. Chuck Norris támadni készül. Chuck Norris ez maga a halál, a világ elpusztítája, nem az atombombára gondolás, hanem számára vissza. Chuck Norris önne gyakorlás. Fordulatból pofárrugás. Chuck Norrisnak kétszeresét fokozatlan. Séta. Gyakorlás. Valaki megpróbálta elmagyarázni Chuck Norrisnak, hogy a fordulatból pofárrugás nem a legjobb mód arra, hogy valakit megrúgni. Ez az eset a világ legnagyobb tévedéseként vonult be a történelembe. Chuck Norris születése óta a fordulórúgások általi halálozások száma 23,000%-kal nő. Chuck Norris fegyverrúgása az elfogadott kivégzési módszer 23 országban. Gyakorlás.
23. Chuck Norris nem hagy üzeneteket. Chuck Norris figyelmeztetéseket hagy. Chuck Norris nem alszik. Chuck Norris vár. Chuck Norris nem lát problémákat. Chuck Norris fekállatokat lát. Chuck Norris 163 féleképpen tudnak. Chuck Norris Chuck Norris újjavítja a játékot a magamat. Chuck Norris sem. Chuck Norris ölni megy. Gyakorlás. Fordulapból kopárugás. A mérgezést követő 3 percben az emberi lényeken a következő tünetek jelentkeznek: homályos víziók, kinő a szakál, szűkül a karner, és olyan érzés keríti hatalmába, mintha folyamatosan átvágnák egy autószélvédőjén. Ügyből 4 orvos nem ajánlotta Chuck Norrist, mint megoldást a legtöbb problémára. Az orvosok 80%-a máig megmagyarázatlan körülmények között hal szükségtelenül brutális halált. Chuck Norris Network nem volt túlélő. Chuck 23.